Egyrészt ugye Gróf Széchenyi István 230. születésnapja van, a család Széchenyi évet hirdetett, és azt gondoltuk, hogy elindulunk Budapestre, és bevesszük az egész országot. És hát Kecskeméten van egy Széchenyi István iskola, egy olyan iskola, aki pont vendéglátással, gasztronómiával foglalkozik. Másrészt pedig van egy Széchenyi városrész, tehát a kötődés már tulajdonképpen megvan, és azt gondolom egyébként, hogy a felmenőim között Gróf Széchenyi Pál, aki agrárminiszter volt, neki is nagyon-nagyon fontos volt, és az egész családnak. Ez a millió, a vidék, a föld, úgyhogy így a kötődés. Saját részről van kötődésem az olasz iparkamarához, én ott dolgozom, az elnökségi tag vagyok, és egy picit bepillantást nyertem, hogy ők valójában mit is csinálnak, és akkor rádöbbentem, hogy rengeteg olasz vállalkozó él és dolgozik Magyarországon. És azt mondtam, hogy ezt akkor meg kell mutatni, és a Gróf Széchenyi Család Alapítvány együttműködést kötött az olasz iparkamarával, és elkezdtük bemutatni az Olaszországból ide, itt élő családok munkásságát. És hát azt láttam, hogy magyar földön nagyon finom, kiváló dolgokat termelnek, készítenek, és hogy nagyon barátságosak, nyitottak erre a kapcsolatra. Úgyhogy tulajdonképpen ez egy nemzetközi kapcsolat erősítése, ami szerintem egy ország számára is nagyon-nagyon fontos, és így lett ez a nap, hogy akkor az első alkalom, hogy bemutatjuk az olasz termékeket, és természetesen a magyar termékeket. Két nap leszünk itt, péntek és szombat, a mai napon itt lesz velünk Fási Ádám, egy klassz kis koncertet, Varga Viktor, lesz Széchenyi produkció, ő a Széchenyi Krisztián, aki az alapítványunk művészeti vezetője, ő a táncával fogja szórakoztatni, párjával táncolni foglak, holnap lesz egy pódiumbeszélgetés nőkről, családról, biztonságos élelmiszerekről, úgyhogy azt gondolom, hogy zenét biztosítunk, kóstolni lehet, itt vannak a kereskedők, a termelők, ugye föltől az asztalig, tehát ami a föltől az asztalig, az mind itt van, hogyha kimegyünk és kitekintünk a De Ferenc térre, akkor ott is láthatunk egy pici gasztronómiát, lehet vásárolni, finomokat enni, úgyhogy én nagyon-nagyon kérek mindenkit, hogy jöjjenek el és érezzük jól magunkat. Nagyon finom boraink vannak, Kecskemét és vonzásköre. Itt segítségül kértük Kecskemét városát és az itteni olyan szolgáltatókat, akik segítettek nekünk felvenni velük a kapcsolatot. Vannak mézek, sajtok, tej, virág, gomba, tehát hogy mindenféle dolog van. Én az Akadémia Itália éttermet és delikátesz üzletet képviselem, van kis és nagy kereskedésünk is, hoztam rengeteg terméket, ugye rengeteg tésztánk van, ugye az olaszoknál a nap szinte nem telik el, hogy nem esnek egy tányér tésztát, ugye, ez nagyon jellemző a kultúrájukra, de viszont Magyarországon is egyre jobban tapasztalom, hogy itt is nagy az érdeklődés a finom olasz tésztára. Egyre jellemzőbb az olívaolaj használata, én például a paprikás csirkét is ugye olívaolajjal készítem el, és javaslom mindenkinek, hogy tényleg nagyon finom és egészséges. Az olaszok, szinte mindenki ismeri a pixalámit, a libamájat, ugye, ami az egész világon híres, ezen kívül a pálinkákról ne is beszéljünk, úgyhogy azért nagy híre van magyaroknak is, és a szamos is szerintem az is elég elterjedt. Gróf Széchenyi Család Alapítvány kért föl bennünket, a Gróf Széchenyi Ödön, a tűzpasa, aki a Magyarországon a szervezett, első szervezett tűzoltóságokat ő állította föl. Az ő instrukció alapján jutottunk el a napjainkban a mostani hivatásos és egyéb más tűzoltóságok formájához, és a Széchenyi család kért föl bennünket, az Ecseptűz Önkéntes Tűzoltó Egyesülete arra, hogy bemutatót tartsunk itt a főtéren. A mai napon az mi egyesületünk lesz itt, a holnapi napon pedig a Kecskeméti Hivatásos Tűzoltó Parancsnokságnak fog kijönni az egyik gépjárműfecskendője. Technikai felszereléseket meg lehet nézni, ki lehet próbálni az eszközöket, tömlőgurítás, hármas hurokkötés, az egy életmentő kötésforma, ahonnan magas pontokról engedünk le mentendő személyeket, és gyakorlatilag egy kötetlen beszélgetés a tűzoltó hivatásról.